magát, mert nagyon magányos volt, nem volt neki barátja. Neked van, de jó, hála Istennek! Hát nagy bajám, ha embernek nincs barátja. Bizonyos, ott lengette magát. Szerelem, szerelem, átkozott gyötrelem. Miért nem virágoztál minden fakáteljön? De voltál egy csomó tündérkéje, akik vigasztalták. Lányok, mind az összes lány jöhet, gyertek! Mind az összes, egész Mennyország! Gyertek gyorsan! Olyan szépen táncoltak, te leszél középen, jó? Itt meg nézd az egész tündérsereg, neked fog táncolni. Gyertek, lányok! Gyertek, futás! Fogjatok kezet, jó? Fogjatok kezet, az enyémet, jó? Kis kece lányom, fehérbe vagyon, fehér a rózsa, kezébe vagyon. Mondom, fordulj ide, mátkám asszony. Mondom, fordulj ide, mátkám asszony. És ott seregtek körülötte, meglengedték a szárnyukat, magasra a kezeket, lányok. Perdődtek jobbra, perdődtek balra. Így koszorúba fonták, nézzétek csak. Peregtek jobbra, peregtek balra. Csípőre tették a kezüket, s forogtak jobbra, forogtak balra. De tündérszép Ilona nem mosolygott, úgyhogy ásítottak egy nagyot. Lekuskoltak. Csics! Na de erre a mi Jánoskánk fölébredt, s mit lát? Világszépe királylány! Fölpattant! Adjatok, ti csak buskoljatok szépen! Gyere, ugorj be ide! Nagy ugrással beugrok! Te, belepottyansz a operenciába! Nagyot ugorjál! Hatalmasat! Egy, kettő! Oh! Tündér Ilona meglátta! Hátra hőkölt, hogy micsoda legény! Összecsapta a tenyerit, kettőt! Csípőre tette a kezét a lábbal, toppantott! Ő pedig szívére tette a kezét, meghajolt előtte, csak annyit mondott, adjon Isten jó napot! Adjon Isten jó napot! Keresem az élet vizét! Keresem az élet vizét! Mert bizony csak mosolygott, és azt mondta, hogy tőlem megkapod! És megmutatta neki a hátsó udvarát. Kicsit bújjatok Beti ketten a függöny mögé, te meg csicsikálj, mert itt oda bújjatok, menjetek körbe. Amíg aludtak ezek a tündérek, oda a függöny mögé bújja. Elfújja a szél. Megmutatta tündér szép Ilona a hátsó udvarában az életvize kútját. Mindjárt merített belőle egy üveggel. De nem csak az volt ott, hanem a halálvizének a kútja. Abból is merített, egy piros, egy zöld. Egy zöld, egy piros. Jánoska zsebre vágta, és amikor megpirkadt, előjöttek! Jánoskának menni kellett, meghajolt szépen feléje. Ő meg csak integetett, és annyit mondott, viszontlátásra, Jánoska! Mondod? Várjál, nem ér, könnyen nem úszod meg, fiam, te! Ne félj, álltás el ezen a nagy bajos dolgon! Ugratott egy nagyot, csak hogy a lába, a sarkantyúja beakadt a kastélynak ám a falába, akkor átbondult, gyere háromra, jó? Egy, kettő, három! Fölpattantak a tündérek! Csípőre tették a kezüket, és dobogtak, mert nagyon mérgesek voltak, viszorogtak, hogy és kiabáltak, hogy lopják a várat, lopják! Úgy néztek a tolvajra, hogy kitépik az összes szőre szálát, leszedik a füle karimáját, kivakarják a szemek gurigáját, lehúzzák a gatyáját! Te Jánoska, én a helyed menekülnék, és Jánoska fogta a zsakot, és menekült, erre, de ezek mind utána. Édes Istentől, ezek meg fognak fogni, ezek aztán kicsi, összes szuszkizeni várjon, jaj, drága Jézuska, mosakír! Máma, én nem szedték le róla ingét gatyáját. Előkapta a varázstarisztját, abban még varázsbóhák voltak, belenyúlt, és a sok bóhát, fogjad, fiam, szórjad, rászórta a fejükre, azok makaróztak. Fogta a sipot, belefújt, ezek lepottyantak, puff,
No, ott vigyorog, nézzenek oda, hogy vigyorog. No, tessék. No. No. Hát rád nem ismert, te vagy a királylány. Öreg, így menekült meg. Jánoska, hajolj meg nagy tapsot neked, nagy tapsot. Várjál, fönnök ott a füleden a bajtod. Na, le tudsz ugorni? Segítek. Hoppá, ez az.